Magyarország leköszönő köztársasági elnöke Áder János is megnézte a Hosszú Katinkáról szóló életrajzi dokumentumfilmet. Az Indexnek elmondta, szerintem mi lehet Katinka sikerének titka? Lehet-e Magyarországon bármikor egy politikusból példakép? Valamint mi a véleménye arról, hogy egy férfiak uralta magyar politikában nő lett a köztársasági elnök? Lehet még egy ekkora nagy példakép a Magyarországnak, mint Katinka? Hát remélem, őszintén remélem, hogy az ő példája mások számára, a fiatalok számára, azok számára, azok gyerekek számára, akikkel ott játszott, fogocskázott a vízben, az ő példája, szorgalma, munkabírása, kitartása, az követendő lesz, és remélem, hogy azok között, a kis fiatal gyerekek között lesz olyan, aki eljut ugyanúgy a csúcsra. Hát, hogy annyiszor, mint Katinka, hát az erősen kétséges, mert azért Hosszú Katinka, azt hiszem, csak egyszer volt Katinkánk, én azt hiszem. De azért a fiataloknak remélem, hogy jó példaképe lesz. Szerint valaha politikus lehet példaképe így Magyarországnak, mint Katinka? Hát ez egy egészen más műfaj, úgyhogy azt gondolom, hogy nem itt keresik a példaképet a gyerekek. Sportolók, művészek körében, úgyhogy... De... Most, hogy a férfiak uralt a politikában, egy nő lett a köztársasági elnök. Ön ehhez mit szól? Most végre adunk lehetőséget a nőknek? Hát örülök neki, és sok sikert kívánok neki. Szerintem a női politikusoknak eddig is hatalmas lendülete volt. A legjobb példa rá éppen a köztársasági elnök asszony, hiszen azért meg kell nézni az ő pályáját is, de szerencsére az ő lehetősége és az ő karrieréve az nem egyedi a magyar politikában. Egyre több olyan nő mutatta meg magát az elmúlt években is a politikában, aki remélem, hogy megint csak nagyon sok lányban ébreszti föl azt az érzést, hogy érdemes Magyarországon a közélettel foglalkozni, mert az okos, bátor, talpra esett, ambiciózus, a hazáért tenni akaró lányok, hölgyek, asszonyok előtt nyitva áll a pálya.